never looked for trouble, but I never ran. Couldn't take no orders from any kind of man. I'm only made up of flesh, blood, and bone. But if you wanna start a rumble, don't you try it on alone. 'Cause I'm evil. My name is misery. Well, I'm evil. Rázza a fényt! Most látszol nekem! Au! A szemed! Megvakultam! Hogy nyugodjam, a Glasgow-i csoki kúpjaidat! Kellett nekem egy irkoboltba beleszeretni. Aj, a villany. Te jöttél később. Én voltam itt előbb. Most már én is itt vagyok. Légy tekintettel a harci sebeimre.